40 éves koromig be kell lépjek Mongóliába. Ha nem vagy hülye, azt hiheted, hogy tényleg ott van egy igazi rendőr. Itt voltak a rendőrök, igazoltattak. Welcome to Mongolia! Visszasírjuk még a kínai jó utat, van egy olyan érzésem. Édes Istenem, tehát olyan rossz volt. Hát ez hogy lehetséges? Egy hivatalba, őszintén. Egy hétre az egyik településre karanténba. Na, azt nem szeretném. Nem indul a motor! Ilyen egy kalandor élete. Jó reggelt! Tudom, az Ozmónak jobb a képe, csak ott felejtettem a szobába. Na, ez itt az utolsó kínai reggelink. Hamar megesszük itt, amit találtunk, és megyünk Mongóliába. Szorítsatok a határon, ne legyen gond. Az az igazság, hogy most már én is egy kicsit kezdtem megunni ezeket a reggeliket. Valahol változatosabb volt, valahol nem. Most per pill így néz ki. Nem tudom, milyen homályos, lehet mocskos a lencse, de ez most már így marad. Na, ezt megeszem, és utána egy kicsi dínyét. Attila, várod, hogy valami értelmes, normális reggeli legyen? Alig várom. Mongóliában nem lesz. Na jó, srácok, a lencse is mocskos, mi is fáradtak vagyunk, de a kaland folytatódik, tartsatok velünk. Egy perccel később. Na testvéreim, az útban eljött ez a nap is. Lejárt a jó világ, nem viszik már a táskánkat. Felpakoltunk mindent a gépekre újra, meg kell szokjuk a nehéz csomagokat, meg minden, de annyi baj legyen, újabb fejezet kezdődik, belépünk Mongóliába, reméljük, és végre kihúzhatom újra a bakancslistámon az egyik tételt, mégpedig azt, hogy 40 éves koromig be kell lépjek Mongóliába, és még csak 38 vagyok, 38 és fél, na mindegy, úgyhogy ez is sikerült, jöhetnek az új célok, de most a legfontosabb irány Mongólia. Mutatom a gépet, ha már ti is lehet elfelejtettétek, hogy néz ki, amikor fel van málháza, mint egy szamár. Újra úton, mint a lószar. Nem olyan jó helyet találtam a Zoleónak. Na, most már tényleg útra készen, Ragnar megint felmálházva leszórta egy madár, szerencsénk lesz, és most jut eszembe, hogy ugye azt mondtam, hogy 40 éves koromig el akarom érni Mongóliát, vagy be akarok lépni Mongóliába. Nem vagyok 40, de képzeljétek el, mennyire érdekes egybeesés, hogy ma 40. napja, hogy úton vagyunk. Tehát nem tudom, na, hiszek ezekbe a dolgokba. Többször mondtam már, hogy úgy érzem, hogy jó helyen vagyok az életembe. Ennek rengeteg jele van, például most itt ez, hogy 40. nap, és Alpár megy Mongóliába. Most már csak be kell tudjunk jutni valahogy. Amúgy száj- és körömfájás járvány van, amit már tegnap említettem, úgyhogy vettem itt egy pár konzervet, meg egy pár ilyen nudölös levest, és amennyibe lehet, sőt egyáltalán nem fogunk húst tenni, majd süttetünk Marika nénivel szalmakrumplit. Na srácok, menjünk! Attilától kérek egy pacsit, és indulunk. Nem tudom, mit mondjak Kínával kapcsolatban, tegnap már ott fejtegettem a sivatagba, hogy milyen volt, meg hogy volt, meg mint volt. Mindenképp egy felejthetetlen élmény volt. Láthattátok az árát is, most még rájött a tegnapi vacsora, meg még valami konzerveket vettem, meg ilyesmi. Tehát na, legyen 2950 euró, legyen 3000 euró, le van szarva. Szerintem egy életbe egyszer megérte, és szerintem majd el fogok menni Shanghaiba repülővel. Amúgy bocsi, hogyha kicsit fura a hangom, de a tegnapi és a tegnap előtti légkondi, emlékeztek, mondtam, hogy fáj a fejem? Na hát megjött most már a takony része is, sikerült azt is átutalják az arcomba, úgyhogy csak abba bízok, hogy nem fog nagyon folyni, mert sisakba azért nem tudom nagyon kifújni, meg ilyesmi. Kína mindenképp egy élmény volt, főleg így, hogy nem volt betervezve, és most leadta bónuszba. Mindenképp azt kell mondjam, hogy kár lett volna kihagyni, sokan írtátok ti is. Legalább betekintést nyerhettünk egy több mint 3000 éves civilizációba, hogy hol tart most egy olyan kommunizmussal, amit
hát mondhatni kimaxoltak, nem úgy, mint nálunk. Mondjuk nálunk lehet nem is baj, az a stílussal, de na, a lényeg, hogy ezt is meg tudtam tapasztalni, ennyivel is több vagyok, ennyivel is több országba jártam, és ez nekem nagyon fontos. Most jön az utolsó ország, több mint valószínű, amit még ezen a trippen kipipálok. Ha csak nem Fehér Oroszországon megyünk haza, de azt nem hinném. És közben pedig természetesen érdeklődünk az orosz helyzettel kapcsolatban, orosz motoros csoportokban, de mindenhol azt mondják, hogy gáz van az üzemanyaggal. Látjátok, a Wrong Turn Diaries-esek is, a magyar házaspár, akik mennek Japánba, ők is azért szívnak, meg most már ilyen jegyre adják a benzint, meg mit tudom én, de úgy néz ki, hogy mi találtunk megoldást. Még nincs kőbevése, úgyhogy nem akarom itt nagyon részletezni, de ahogy beérünk Oroszországba, arra már nekünk is kikristályosodik a helyzet, meg a megoldás, meg a minden, és akkor mindenki meg fogja tudni. Több mint valószínű, szállítatni fogjuk a motort, és mi más úton, módon jutunk el Moszkvába. Itt még vannak kérdések, hogy. Természetesen azt is figyelembe vesszük, hogy azért legyen kaland is benne, legyen, amit nézzetek, de egyelőre ez még legyen egy kicsit titok meg rejtély. Most még úgyis jön 3-4 nap Mongólia. Lássuk, hogy reméljük, hogy nem vagyunk akkora marhák, hogy hogy elkapjuk ezt a száj és körömfájást, mert akkor itt vége a bulinak. Na, mindegy, haladunk, mutatom a frankót, nem tudom milyen lesz ez a rész, mert ugye a határ azt nagyon nem filmezzük, majd meglátjuk. Támogassatok Revoluton, még ha Kinga nényének ez nem is jön be, és iratkozzatok fel, mert most már csak 50 feliratkozó kell az 17 000-hez. Úgyhogy hajrá, hajrá! Jó hírem van az összeesküvés elmélethívőknek itt a csatornán. Srácok, visszakérték a SIM-kártyát. Jó, na csak félig jó hír, mert csak az enyémet, az Attiláét nem. De azt Dodo adta külön, lehet az övé óta, tök mindegy. Gondoljatok, amit akartok, engem igazából nem érdekel. Remélem nem egy munkatábor fele haladunk. Csak viccelek csak. Amúgy se kellene nekem az a SIM-kártya, nincs mit csinálják vele többet. Valaki írta, nincs ideje az összeesküvés elméletekkel foglalkozni, mert hogy túlságosan lekötik az UFO ügyek. Kivel izgibb ez a hely, mint a sivatag azért. Amúgy Kinga törölte a kommentjét, szerintem rájött, hogy hülyeségeket írt. Az a legdurvább az egészben, hogy ő erdélyiként szégyeli magát azért, hogy mi erdélyiek vagyunk, és ilyet ír, hogy nincsen székely, nincs leírva sehol, hogy székely, meg ilyesmi. Ő anyám, háttal ülsz a tévének. Tudom, hogy azt mondtam, hogy nem adok több figyelmet neki, vagy nem szentelek több figyelmet neki, de ezt a gondolatot azért még ide fűzöm, aztán tényleg befejeztem az ilyen kingákkal. Tegnapi benzines kvíz, most már tényleg fáradok, nem tudom, kérdeztem-e, ha kérdeztem, akkor ne vegyétek figyelembe, de jártatok már így, hogy benzin nélkül maradtatok? Hogyha igen, akkor jöhet a sztori, és a megoldás is, hogy sikerült. Valaki megállt, segített, leraktátok a sisakot, mint az univerzális jel, és megálltak, vagy hogy volt a sztori? Nekem én raktam le sisakot, és olyan vígan elmentek a motorosok mellettem, mint a golyó. Amúgy már régóta készülök egy ilyen motoros univerzális kézjeles videóval. Hazamegyek, szerintem meg is fogom csinálni, csak legyen rá időm. De mindenképp tervbe van, mert egy az, hogy képezni az új motorosokat, mert sofőrsulikban, mit tudom, ott ezt pláne nem tanítják, sok hasznos dolgot se, amúgy, és na, nem árt, hogyha az idősebbek is, a veteránok is kicsit felfrissítik a tudásukat ezzel kapcsolatban. Nincsen olyan sok jel, vagy hát biztos van rengeteg egyedi, meg mindenféle, de
De na, egy ilyen videó mindenképp terve van. Szóval, maradtatok benzin nélkül, és hogyha igen, akkor hogy oldódott meg? Amíg nálunk alig futja egy karton rendőrautóra, hogy kitegyék, vagy még az se, itt mindenhol nézzétek meg, a régi rendőrautók ki vannak rakva, egy napelem, és pillog a villog, és távolról, ha nem vagy hülye, azt hiheted, hogy tényleg ott van egy igazi rendőr. Amúgy ez a táj tetszik, tényleg a Pamirra hasonlít, csak nem olyan magasak a hegyek. És nagyon jó az út. Na, Vúzsi jó belehúzott. Mindjárt megint meg kell álljunk, mert túl nagy lesz az átlagunk. Amúgy nem érzek nagy különbséget így, srácok, hogy most rajta van a csomag. Fogyasztásban egy olyan 3 deci kb. Egy ennyi távolságon. És igazából mikor helybe kell mozgatni, akkor érzem egy kicsit, hogy talán nehezebb. Hát jó, hogy nehezebb. Bezzeg, ez nem tudott volna jönni az elmúlt 2 napban ez a kanyaros szakasz. És nehogy megyünk. Hoppá, Vúzsi! Élvezi ő is. Amúgy offroad autóversenyző volt, képzeljétek, mutatott videót. Megvan az, amikor az arabok csapják a nagy homokdűnén felfele nyélen a patrolokkal, meg a Mitsubishi-kkel. Na, ugyanilyet csinált ő is. Mutatott videót, benne volt a kínai helyi tévében, ott az ő környékükről. És mutatta, hogy milyen verdával nyomta, meg minden. Attila lemaradt. Nagyon jó. Hogy milyen verdával nyomta egy nagyon kemény Mitsubishi, nem, azt hiszem Toyota Land Cruiserre volt, most már nem emlékszem, de mondta, hogy nagyon élvezte fiatal korában, biztos egy 10 évvel ezelőtt volt. Amúgy Vúzsi 72-be született, és Dodó 73-ba. Na, számoljátok ki, hogy hány évesek. Még egy izgalmas dolog mára. Tudjátok, mit akarok mondani, de azért subscribe, igen, hogy nincsen szállásunk foglalva Mongóliába, semmi. Találtunk a határ után egy településen ilyen kempingszerűséget, házakkal, kisfaházakkal, de az a helyzet, hogy nem találtunk semmilyen elérhetőséget. Úgyhogy vagy az lesz, hogy oda megyünk és megnézzük, hogy mi a pálya, megpróbálunk foglalni. Viszont, hogyha hamar átérünk a határon, akkor a határon túl még van 300 kilométerünk, és lehet, hogy ott fogunk szállást kapni, találni. Ott már viszont van a Google alapján is. Elméletileg működik az internet, a eSIM csomagunkban nincsen benne Mongólia, úgyhogy vásároltunk egy ilyen 3 gigás alap eSIM csomagot a Revoluton, és amúgy eSIM-be nagyon drága lett volna, és fogunk venni szerintem helyi SIM-kártyát. Van egy román fickó, aki ott van most jelenleg Mongóliában, azt mondta, hogy tökéletesen működnek a bankkártyák, és mindenhol tudod bankkártyával fizetni, úgyhogy kicsit visszaáll a megszokott rendszer, és hogy talán 5 euró egy helyi SIM-kártya korlátlan nettel. Úgyhogy ezek a tervek. Szállással nem tudjuk még, hogy mi lesz, de hát majd valamit kitalálunk, improvizálunk. Egy óra múlva, Ejsze. Srácok, itt üldögélünk egy benzinkút sarkán, ott van Dodó, ott van Attila valahol, csak most facetracken van az Ozmo, na mindegy. A lényeg az, hogy innen még pár kilométerre van a határ, most intézi Vúzsi a vámos papírokat, elméletileg minden rendben van. Várjuk, hogy megadják a zöld jelet. Az előbb itt voltak a rendőrök, igazoltattak, fotózkodtak velünk, de nem ilyen szuvenírfotó volt, hanem rendes ilyen igazoltatós, tehát ő, mintha intézkedett volna, úgy fotózták, lenézte az üres papírt és fotózták, szerintem el kell küldjék, hogy ők igenis dolgoznak. De mindegy, innen most már tényleg nagyon kevés van a határig, igyekszünk minél hamarabb átjutni rajta, hogy elérjük az első vagy a második betervezett szállást, fene tudja még melyik lesz. És most live-ba
hát nem lesz live, de attól még megnézem, hogy hány feliratkozóra van szükségem a 17 000-hez. Azt mondja, 58. 58, látjátok? Nem tudom, látjátok-e? Mindegy, most Facetrack van. 58 feliratkozó kell ahhoz, hogy elérjem a 17 000-et, úgyhogy izítsátok be az ismerősöket, és mindenki nyomja a feliratkozást több e-mailről, több felhasználóról, mindegy. Jó, hogyha meg lesz, ha nem lesz, de én tudom, hogy meg lesz, bízom bennetek. Jelentkezünk vagy a határtól, vagy a határon túlról, Mongóliából. Pár óra múlva, azt hiszem. Welcome to Mongólia! Újabb bakancslista kipipálva. Most végeztünk, egy olyan 3,5 órát tartott a kínaitól elkezdve a mongólig. Annyi, hogy bekaptunk egy ebédszünetet, ami 1 órát tartott, de amúgy teljesen rendben volt, kedvesek voltak, minden. Most 40 kilométerre van egy szállás, amit nem tudtunk lefoglalni, de oda fogunk menni és meglátjuk, hogy mi van, hogyha nem, akkor a motorok mellett alszunk, vagy nem tudom. Tartsatok velünk Mongóliában is! Megcsináltuk! Yeah! Egyelőre az eSIM-em nem nagyon működik, de Attilának van internetje, úgyhogy valahogy megoldjuk. Odaérünk. Aztán reméljük onnan csak nem zavarnak el. Mindegy, valami lesz. Ez is a kaland része, ahogy szoktam mondani. És újra úton vagyunk, mint a lószar. Csak már Mongóliába. Itt már újra Ciril táblák. Úgyhogy megint nem értünk semmit, de legalább itt már tudunk következtetni dolgokat. A kamionoknak külön út van, ahol fel kell jöjjenek, másszanak. Ó, de hát itt írja, Bulgán 44, oda megyünk. Altáj, Unyencs. Igen, amúgy ez az Altáj-hegység része. Az orosz helyzet miatt azért változott az útvonalunk, ezzel jó, ha mindenki tisztában van, tehát nem megyünk Ulánbátorba, hanem Mongóliát átszeljük tulajdonképpen, és indulunk Novosibirszk irányába, minél hamarabb érjünk oda, aztán onnan majd kibogozzuk, köbözzük, hogy mi a helyzet. Egyelőre full tankunk van, úgyhogy azzal nem lehet gond, és igazából Mongóliában úgy tudjuk, hogy nincsen gond. Legrosszabb esetben gyengébb üzemanyagot kapunk, vagy benzint, és van nálunk Octane Booster, még mindig a Jax garázs, jó voltál, köszi Jaxi. Na, ezek a helyzetek, Mongólia a Priusok és a lovak országa, na meg a jurtáké, annyi Prius lesz itt, hogy csak győzzétek számolni. Majd csinálunk Priusos jós játékot, hogyha szeretnétek, ugyanúgy, mint az afrikai kalandkó. Ami viszont már jó, hogy nincsen annyi kamera, és lehet haladni. 37 fok van, nem fázunk, de ahogy nézem, vagy ahogy hallom otthon is a 40-42 fokokkal. Na, nyár van, ez ilyen. Azt amennyi kamion. Jelentkezem később. Alakuló van a kaland. Nem engedtek arra Bulgánba, mert hogy van ez az állatvírus, vagy mi a fene, úgyhogy nem tudjuk mi lesz. A következő nagy település 361 kilométerre van, és jelenleg az időjárás nem kedvező, és mindjárt megmondom, hogy hány óra, mindjárt 4 óra délután. A kalandunk alakulóban van, és nem nagyon vannak települések. Legalább van benzinünk, az is valami. Visszasírjuk még a kínai jó utat, van egy olyan érzésem. Azt a Na, Pamír 2.0. Legalább a táj szép. Azt elbújjunk egy szikla alá, és ott alszunk. Lássuk, ez szerintünk valamilyen üzlet, szerűség. Megpróbálunk vizet szerezni. Nekem még van valamennyi, Attilának totál elfogyott.
Jó, idáig kettőből semmi. A harmadik az Isten igaza. Úgy szokott lenni. Hol a jurta? Kapunk egy fertőtlenítést. Át kell menjünk azon a izén. Na, ez is megtörtént. Jó, na azt mondja, a percevejünk vizet. Voda, tu voda. Nem kell az, nem. Kettő. Voda. Dva. Hotel jest? Hotel? Hotel jest? Jest hotel. Sleep. Testvéreim az útban. Láttátok, hogy milyen helyen voltunk bent vásárolni, de nem is ez a lényeg, hanem a lényeg az, hogy a kártyaolvasó le volt merülve, még ha volt is, és Attilánál volt még 2018-ból valamennyi mongol pénz, és az mentette meg a helyzetet. Én hoztam be külső aksit, meg minden, hogy töltsük a kártyaolvasót, de az nem vette az áramot, hé. Na, úgyhogy a lényeg az, hogy meg vagyunk tankolva, meg vagyunk mosva, vettünk egy kólát és 3 másfeles vagy 2 literes vizet, tele van töltve mindenféle víztartályunk, még ha meleg is, de jó lesz. És hozott a fickó valami teát, édes Istenem, tehát olyan rossz volt, nem tudom, hogy az nem az, hogy nem volt cukor vagy valami, hanem hogy olyan annyira durva volt az íze, nem tudom, azt miből főzhették. Süttek valamilyen töltött húsos, valami ilyen lepényszerűséget, de nem voltam annyira éhes, hogy azt megkóstoljam. Na mindegy, minden 2 óra 45 percre van egy település, ahol talán van szállás, ha nem, akkor alszunk itt tényleg az útszélén. Most ez van. Kína kényelmét már is visszasírom. De hát ez van, srácok, ez Mongólia. Legalábbis ez a rész. Annyi, hogy nem vagyunk a főúton, mert ugye eltereltek minket, úgyhogy most itt tényleg a vad Mongóliába megyünk. Már annyira vad, hogy van aszfalt legalább. Na mindegy, telefonom túlmelegedve, merül, hogy minden király, de most töltődik legalább. Na, tartsatok velünk, mert ez izgalmasnak ígérkezik. Ha látjátok ezt a videót, akkor azt jelenti, hogy elértünk a szállásra, és még internetünk is volt, és fel is tudtuk tölteni, vagy pedig valaki az útszélén az összeaszott száraz testünk mellett megtalálta a memóriakártyát, összevágta az én stílusomba. Na jó, nem is mondok ilyeneket, a lényeg az, hogy minden rendben, megyünk, haladunk, valami lesz. Közben elmondom, hogy volt a határ, ha már itt úgyis azt se tudjuk, mi van.
kínai részen megérkeztünk, 6000 útlevél ellenőrzés, persze le kellett venni a csomagokat, de most már ki voltunk tanulva, mert ezeket az oldaltáskákból kiürítettem, beleraktam egy-egy drybackbe, és azt bevittem, úgyhogy nem szereltem le. De utána még volt pár papír, akkor bevittek egy másik helyre, ahol a motoroknak csináltuk a kiléptetését az országból. Ugye a cég az adott papírt, amivel kellett menni, plusz ilyen zöld kártyát, meg minden. És odaadták egy fickónak, aki leült mellém, úgy fújta a szeszt, akkor elvitte a papírokat, leült oda kettővel tovább, és egy oszloppont kitakarta. Nézem, mit csinál. Egy negyed óráig le van feküdve a feje a földön, órajavító pózba, és nézem, hogy alszik az ember. Akkor oda egy másik, az azt mondja, nem ő lesz az, aki alszik, akkor valahogy felkelt, így megfordult, és a szája tele volt, mármint úgy szorította, tartotta vissza a hányást, azzal így kifutott, de már lépcsőn így küldte, bazdmeg. Hát ez hogy lehetséges egy hivatalba, őszintén? Na mindegy, utána jött egy másik, az kijött, megnézte az alvásszámokat, lefotózta, és utána már gördülékenyen ment a dolog. Akkor valahogy elhagytuk Kínát, írtunk a Wujiéknak, hogy minden oké, mehetnek haza, és mi pedig átmentünk a mongol oldalra. Gyönyörű, jó illat, gyönyörű volt a határ, modern, és a pofám leszakadt, képzeljétek el, odaadtam a magyar útlevelet, igen, a magyar útlevelet, és ahogy a nő beszkennelte a magyar útlevelet, a kijelző magyarul írta, hogy helyezze a hüvelykújját, helyezze a középső ujját, helyezze a nem tudom mit hova. Az azért nem gyenge, még azt hittük, hogy el vannak maradva. Akkor utána elkaptunk egy ebédszünetet, de ha azt nem kaptuk volna el, akkor 2,5 óra alatt lejárt volna az egész mindenség, így lett 3,5 óra. Mongol túratippek első rész, hogyha 130-al csapatod, és nagyon sok féknyomost látsz az aszfalton, akkor te is nagyon hamar kezdjél fékezni, mert ott valami van. Vagy hiányzik az aszfalt, vagy van egy akkora gödör, hogy születni kell a túlsó felére, vagy bármi hasonló lehet, úgyhogy óvatosan. És a mandulám úgy be van gyulladva. Most ha Kínában lennék, olyat köpnék, és persze nem lenne rajtam sisak. Na mindegy, itt van, fék, látod? Féknyom, fék. Hey Cardo Music on! Mondtam, hogy féknyom hangosan, és a Cardo úgy értette, hogy rádió, és bekapcsolt. Na, Mongólia első nap. Még lesz vagy 2 vagy 3, de lássuk, na. Most egyelőre kicsit arcon csapott ez az elterelések, meg a járvány, meg a minden, de megvan a szépsége. Tegnap képzeljétek el, hív egy nagyon fura telefonszám, felveszem és a Netflix-től kerestek. És mondták, hogy nagyon fel vannak háborodva, hogy nagyon sokan a nézőim, amióta én elindultam kalandozni, nem nézik a Netflix műsorát. Mondtam, hogy nyugodjanak meg, még kb. 20 nap, és akkor mindenki visszatér a rendes életéhez. És azt mondta, hogy oké, de max még 1-2-3 nap a 20-ra rá, aztán utána tessék szépen fizetni újra az előfizetést, meg nézni a műsorjaikat, mert tényleg, na, nincs hűvőkenyeret vegyen a Netflixes gárda. Na, oda kell figyelni, srácok. De addig is nézzetek engem, és nézzétek ezt a tájat. Sokat nem változott, de jöttünk már vagy 100 valamennyi kilométer. Továbbra is keresünk települést, meg ilyesmi. Na, ez a kaland. Mongólia olyan gazdagni, olajból meghúzva a szaggatott vonalba, az egy rendes motorolajból, azért ezt nem gondoltam volna. Idáig nagyon sok állattal nem találkoztam, viszont
találkoztam egy őshonos mongol állattal, ahogy így nézem. Az a neve, hogy az útszéli fekete gumicafat, mongol gumicafat ott is van, és rengeteg van. Ez a fekete fajta, nem tudom, van-e más színben. Jegyezzétek meg a nevét, latinumos nem tudom, de útszéli fekete mongol gumicafat, de hova? Lesz még. Ott is van. Nagyon-nagyon gumicafat lakta ez a vidék. Nem is gondoltam volna. Ott van a fészkük, látod? Ott ne. Na, ezt megbeszéltük akkor. Nobel, te vagy? Okay, we are going to where we are going? Terreng something. We want to. We had some accommodation from the border, 43 kilometers, but because of this disease, they couldn't let us to go to that village. Yeah, I heard. So only the main road. Yeah, that's what I heard. Yeah. Shit. Yeah. I met 2 Austrians who actually got stuck in quarantine in the town. Shit. A week? Yeah. Na srácok, találkoztunk egy sráccal, és good luck! És adott egy szállás telefonszámot, jobban mondva 2. Fickó a tavaly, vagy 2 éve lement Londonból Cape Townba biciklivel 200 nap alatt. Azt mondta, 25 000 kilométer van a bringájába. Közben belőttem most már az offline GPS-t, úgyhogy az is van. És haladunk tovább, aztán lássuk, hogy mit intézünk. Az eltérőnél talán van egy benzinkút, ott van rendes üzlet, és talán ebbe a városba, ebbe a Ceceng, vagy mi a neve, van bank, úgyhogy tudunk kivenni pénzt, a kártya működik, és azt írja, hogy 98 kilométerre van, 1 óra 21 percet ad, úgyhogy azt már lenyomjuk, aztán lássuk, hogy mi lesz tovább. Na de ti mindenképp maradjatok velünk, mert ez a Mongólia már kalandos, főleg ezekkel a lezárásokkal. Nem baj, csak ne tereljenek le erről az útra. Azt mondja, hogy 2 hete találkozott 2 osztrák motorossal, akik a járvány miatt beragadtak egy hétre az egyik településre karanténba. Na, azt nem szeretném. Azt nagyon-nagyon nem szeretnénk. Megálltunk, 2400 méter magasan vagyunk, nézzétek csak meg a tájat, mindjárt meg is fordítom a kamerát. És most már nagyon éhesek vagyunk, régóta reggeli, Attila nem is reggelizett, szokásához híven. A lényeg, hogy van valami ilyen kínai húskonzervünk, és mindjárt meg fogjuk enni. Még van vagy 80-90 km a szállásig. Megyünk, aztán valami lesz, ez a kaland. Na, mutatom a helyet. Az étel tálalva, ez egy canned pork luncheon meat, és mégpedig Chingchang-chungék gyártották, itt írja olyanul is, elvileg disznóhús, így néz ki, ha rá fókuszálna. Na, ezzel a háttérre mutatom nektek, így. Na, eszek, hogy haladjunk. Ti biztos valami finomabbat tesztek, mint ez, úgyhogy jó étvágyat nektek, de ez nekünk most tökéletes lesz. Egy kicsi kenyeret kéne, olyan jó házi kenyeret, oroszhegyit, amilyen sógorom szokott hozni, úgyhogy Alpár, ha nézed ezt a videót, itt megvárlak, csak hozzá valami fincsi kenyeret, amit anyukát süt. Enikő mama.
Egy perccel később. Várjál, mert valami nem jó. Állj meg! Isten, itt mi lett? Nem indul a motor! Nem indul a motor! Na most? Frankon olyan, mintha egy festményben motoroznánk, vagy nem tudom. Nagyon beteg, no. Nem is tudom, mit mondja. De szép. Még ha nincs is kanyar mostanában. km ez a Ceceng, vagy Ceceg, vagy mi. Van egy egész normális benzinkút, de most nekünk nem kell benzin. Ja, hogy itt se legyen szállás. Ott át kell menni azon a szaron? Na jó, akkor átmegyünk azon a szaron. Közben Attilának bejött az internet, nekem is bejön, csak nem megy. És találtunk egy szállást a Google-ön, most az a célunk, aztán lássuk, hogy van-e hely. Tök mindegy milyen, azt se bánom, ha a plafonon kell aludni, csak valami legyen. Na, mi lett? Oda lett az offline GPS? Az azt tetszik. Bírom ezt a Mongóliát, gyönyörű szép, de egyelőre még a technika nem a barátunk. Így néz ki egy mongol település, amelyik már inkább, hát nem tudom, hogy város-e, de falu az biztos. Jurták, körbekerítve. Van sportcsarnokjuk is van, baszket. Szobrok ügyesen, kecskék, lovak, szamarak. Reméljük, hogy üres szobájuk is van. Hát nem úgy néz ki, mint ami nyitva lenne. Bank, van bank. Na ez már jó. Van-e bankomat? Hotel! We are searching some accommodation. Na, a rendőrök segítenek. Ezt megint milyen kemény a fékem, te! Na lássuk, hogy mi lesz ebből. Gondolom csak nem visznek rossz helyre a rendőrök. Hotelné, ott egy hotel, baszod. Ülj meg van vecskeredve, hogy bátyja. Ez a Hilton lesz bátyjáig. Spasiba! Mi van, szoba, baszod? Na lássuk. 399 km, 4 óra 43 perc, mondom a fogyasztás gyorsan. 3,8-as fogyasztás. Na, megyünk szállást intézni, srácok, majd jelentkezünk. Egy perccel később. Ez komoly, srácok, nincsen szabadszoba, mert a tulajdonosok elmentek Ulánbátorba, gondolom a járvány miatt. Viszont ami érdekes, a rendőr már is mutatta a fényképet. Azt nem tudok hátra gurulni, mi van itt? A rendőr már is mutatta a fényképet rólunk, amit még ott a határnál készítettek rólunk, úgyhogy ezek témában vannak, hé. Küldték, hogy jövünk, azt jöttünk is. Reméljük, hogy ez most már jó lesz. 400 kilométerre változott a... Nem baj, adunk eurót, vagy hónap veszünk ki, láttam bankot. Na srácok, megvan a hotelünk, mindjárt mutatom. Azaz, semmi extra. Hello! Hello! Hi, how are you? Hi, I'm good, thank you. Közben, bocsi, csak félbeszakadt, mert a hölgynek a lánya az beszélt angolul. Lebeszéltünk angolul mindent, most elvisz a bankhoz, veszünk ki készpénzt,
és utána megyünk venni SIM-kártyát, mert hanem ezt a részt nem fogjuk tudni feltölteni, plusz a többi mongol rész se több, mint valószínű. Menjünk át. Na, ilyen egy kalandor élete. Amúgy minden oké, csak most már a fülem is bedugult, a mandulám olyan, hogy Isten őriz. Ezzel az orromban egész nap nem kaptam levegőt, úgyhogy ma nagyon be kell gyógyszerezzem magam, hogy kicsit helyre jöjjek, mert ez így nem lesz vagány. Srácok, itt minden van. Minden van. Nézd csak, nézd csak, nézd csak, nézd csak, nézd csak, nézd csak, minden van. Good boat. Good boat. Nem jött össze a SIM-kártya vásárlás, nem baj, vettünk Sprite-ot és kenyeret. Goodbye. A hölgy mindent megpróbált, a lánya mindent megpróbált, de valamilyen okból nem sikerült. Na mindegy, megyünk vissza a szállásra, aztán feltöltjük, ahogy tudjuk, amikor tudjuk. Valami lesz azzal is. Megyünk, nincs víz a szálláson, van egy 20 literes ilyen kanna, abból valami macskamosdást összehozunk, és aztán azzal vágás. Valamit falunk van, kenyerünk van, Sprite-unk, mi kell még? Ha! Milyen bótok, látjátok? Minden van benne. Mindegy jó bótba. Itt, Mongóliában mindenkinek Priusza van, de mindenkinek. Nem úgy, hanem úgy. Na nézzétek csak. Ez itt a város. Sziasztok. Ó, né, a gyerkőcök. Hello. Érzem, hogy lüktet a fejem, de olyan szinten, hogy brutál metál. Legalább tudtunk kivenni cash-t, hogyha kell az úton. Sok helyen lehet kártyával fizetni, csak ott a legelső helyen nem lehetett, mert le volt merülve a kártyaolvasó. Na mindegy, srácok, mindjárt majd mutatom a szobát inkább, mint a hotelt. 80 000 mongol tugrik talán, azt hiszem ez volt. Tugrik. Kb. 100 lej, 20 euró. Ez van, megyek, mert hulla vagyok, Attila is ott hátul baktat és vlogol közben. Olyan jó csend van. Itt vannak a gépek, még le kell vegyem róla a táskát, a kettőt, vagy legalább egyet, és mutatom a hotelt. Ez itt a hotel. This is it. Ajtó az van mondjuk, az azért betyár. Na, így néz ki. Ez itt a fürdőszoba. Oda kell tölteni vizet, ott lepötyög. Ott van a víztöltő, vagyis ott van a víz benne. Itt vannak a buszmegállós székek, és ez a gyönyörű szép pink rózsaszín szobaajtó. Miénk? Jelszó Emil. Na, itt van még egy buszmegálló. Ez itt az ágyunk. Ez az állomás, vasútállomás. Ez itt az ágyunk, konyhánk, kenyerünk, Sprite-unk, és úgy nagyjából igazából ennyi. Hölgyeim és uraim, hogyha ezt látjátok, akkor valahogy valamilyen csoda folytán feltöltöttük az internetre, és Tünde otthon ügyesen megbutonálta. És holnap megyünk tovább, Olgi felé. Az a helyzet, hogy nem tudunk lemenni a főútról, mondtam, a járvány miatt nem engednek le, nem akarjuk megkockáztatni, hogy lemegyünk valamit megnézni és karanténba kerülünk, úgyhogy ez van, de ne aggódjon senki, mert a legszebb tájon megyünk Mongóliába, az Altájon, és mutatjuk majd onnan is a frankót, most pedig valahogy levetközés, valami macskamosdás és vágás, na meg pihenés, mert azért a mai nap kivette a kakaót. 2 határ, meleg, mindenféle izgulások, 2400 valamennyi méter. 800-on is voltunk? Na vagány. Szóval, ennyi volt a videó mára, te pedig iratkozz fel a csatornára, én most beparacsatámolozom magam úgy, hogy elolvad a paplans minden, csak valahogy jöjjek helyre, mert már dunnyogni is kezdtem, torkam is fáj, fülembe van dugodva, minden bajom van. Na, sziasztok! Még egy gyors bejelentkezés. Szívem, te vagy a legjobb. A világ végén. Nézd csak, mit eszek. Nutellás kenyeret. Köszönöm Tündének, hogy gondolt rám, és azt mondta, hogy amikor majd nem lesz mit enni. Van amit enni amúgy, mert van konzervünk, csak most úgy éreztem, hogy eljött az ideje. Akkor kenek egy nutellás kenyeret. És a drága feleségemre gondolok közbe. Na meg rátok, és köszönöm, hogy feliratkoztatok. Most már nem kell nagyon sok a 17 000-hez, úgyhogy
Szerintem Mongóliában meg lesz, sőt, fogadni ismerek rá, hogy meg lesz, mert már tényleg olyan kevéske. És nem szoktam inni előre a medve bőrére, de most egy nutellás kenyérre megünnepelem a 17 000-et itt, Mongóliában, Ceceng településen. Ham.